a sada nazad na ogledala. És most vissza a tükrökhöz. Dakle, ideja je bila da se cela priča Molijerova ispriča onako kako je i napisana, dakle sa sve interludijima, odnosno intermecima u toku predstave, kao i ovim uvodom pastirskom igrom koju smo igrali, dakle da se sve igra za nemog posmatrača koji nije među nama, a to je Louis. Tehát az eredeti ötlet az volt, hogy az eredeti darabot állítsuk színpadra ezekkel a közjátékokkal, amik gyakorlatilag megszakították, és különböző témákat dolgoznak föl a három színben. Úgyhogy szerették volna érthetővé tenni a némának is, a néma nézőnek is a darabot. Dakle, odatle Versajska sala ogledala, odatle zlato i šljaštenje bogatstva sa scene. Tehát ide vonatkozik akkor a válasz is a kérdésre, hogy a versailles tükrök és a versailles csillogás az, ami ide illett az elejéhez és az egész darabhoz. Ugye ez egy olyan döntés, amit általában a rendezők gyorsan eldöntenek, se közjáték, se prológus, se epilógus ne legyen. Znači to je rješenje koje reditelj u stvari tako zamišlja, nije epiloga, ni završetka, nego jednostavno samo predstava je sama po sebi na sceni. Itt mégis ez történt, ugye? A ipak se ovo ovako desilo. Da, moram da priznam još jednu stvar koja je interesantna i koja je, moram da priznam, uticala verovatno na samu recepciju. Be kell vallanom, hogy van még valami, ami valószínűleg hatott a közönségre, illetve magára a közegre. A to su dokumentarni delovi predstave koji iz nekog razloga, stvarno ne znam koga, nisu prevedeni. Voltak az előadásban olyan dokumentációs részek, amiket nem láttunk kiírva, vagyis ezekben a közjátékokban, intermedzokban nem volt fordítás. Tamo su bila dramaturška objašnjenja i dramaturške fusnote koje su približavale publici, pošto većina publike naravno ne poznaje kako je funkcionisalo pozorište u doba Moliera. Itt voltak ezek a dramaturgiai megoldások, amiket kellett volna látnunk, hiszen ezek adták vissza azt a közeget a Molieri időszakból, ahogy a színház működött. Akkor segítsen egy kicsit beavatni bennünket, hogy amikor nem láttuk a feliratot, és történtek ezek a jelenetek, talán az elején ott világos volt, hogy ugye a színpad mögött vagyunk, de mégis tegyük ezt a dolgot akkor tisztában. Znači, objasnite nam, molim vas, na samom početku smo vidjeli da smo iza scene, međutim, što se tiče ovih netitlovanih delova, šta su oni sadržali? Oni su sadržali fusnote koje su se ticale direktno komedija baleta, što je žanr koji je sam Molière izmislio za Louis. Tehát a le nem fordított részek azok gyakorlatilag a lábjegyzetek, amiket tartalmaz az egész, és a süket nézőnek utal, hogy mi is történik. To je dakle žanr koji je Molière smislio kako bi uspeo da izvuče zapravo novac za svoje produkcije. Ez az, amit Molière kitalált, és alkalmazott, hogy az előadásai mégis sikeresek legyenek, és érthetővé váljanak. Dakle, tu se postavlja odmah pitanje kolaboracije sa aktuelnim vlastima zarad postizanja umetničkog cilja. Vagyis együttműködés, kollaboráció a uralkodó réteggel, hogy a darabnak meglegyen a megfelelő sikere. I dosta je važno također reći da u intermecu 2 i 3 mi zapravo trebalo bi da shvatimo da je to naša fiktivna predstava Molijerove trupe koja igra 4. reprizu ove predstave, a to je repriza
noć pre nego što je Molière umro. Tehát a második és harmadik közjátékban gyakorlatilag ki kellett volna, hogy derüljön, hogy gyakorlatilag mi a Molière-nek a darabját játsszuk, azt a darabot, amit negyedik alkalommal mutatnak be, amelynek következtében utána ő gyakorlatilag meghal. A onda, na samom kraju, imamo i dokumentarni materijal sa lica mesta koji se tiče direktno njegove smrti, odnosno trenutaka pre nego što je izdahnuo, pošto je odigrao uobraženog bolesnika 4. put. A legvégén gyakorlatilag a dokumentációkból, az anyagból dolgoztuk föl, hogy is történt az ő halála, és ezt tettük színpadra, helyeztük színpadra. Tako da od komičkog efekta zapravo na kraju dođemo do tragedije koja proizvede, bar do sada i uvek proizvodila neku vrstu specijalne komunikacije sa publikom i skoro pa katarze. Tehát gyakorlatilag a komikából, a humorból a katarzishoz vezetünk, tehát az elejétől a végéig gyakorlatilag átfordul az egész egy tragédiába, és ez az, amit úgy érzek, hogy talán a közönséggel nem tudott jól kommunikálni.